Komolyan, hogy nézd már? Tisztos szőr, bazd meg. Mi van? Készült Feri? A nyarás? Most itt autóval kicsinket. Akkor jöjjön, mert... Van nálam már is egy kettős zsír. Na, hátra. Jelen, én jövök nektek? Jelen, én jövök. Csak. Nem a megszállj, akkor ezt meg. Na jó, akkor mit mondtam? Ne csak át De ez 70 éves, bazd meg, mit nézed? nem viccelem, mondom, hogy van egy mobil. Nem láttad 40-nél. Meg egy hármasom. Tiszta ránc, bazd meg. Nem voltál képesen lenni. Keresett más pornócsatornát? Mennyi van? Van még? Van még? Travel Channel az van.